Bob a mester. Gyertek, Bob, építkezzünk! Gyertek, Bob, kezdjük hát! Jön Trixie, Muki, a nagy guri, Vendi és Szolos játszani. Még egy rakás a lapáttal, játék a munka, ha jó csapat van. Gyertek, Bob, építkezzünk! Gyertek, Bob, kezdjük hát! Makréla, Csipisz, Tódor és Pif, Víg csapatával kalandra hív. Gyertek, Bob, építkezzünk! Gyertek, Bob, kezdjük hát! Rajta hát! Markus tüsszög. Írta Ruth Estevez. Na gyerekek, ma beépítjük az ablakokat Lézengi égtető terében. Márkus, Szolos, Muki, velem jöttök. Mi, Trixie, felállítunk egy forgószárító csuporné kertjében. Az jó lesz. Mi az A forgószárító? Hát az egyfajta... Halló, Csalamádi gazda? Persze, szívesen. Van itt a telephelyen néhány régi abroncs. Semmi gond, úgyis a tanya felé megyünk ma. Csalamádi gazda volt. Megkért, hogy vigyünk neki egy pár régi gumiabroncsot. Értem. Hát, jó munkád, Bob. Gyere, Trixie, ne várassuk csupornét. Biztosan sok szárítani valója gyűlt össze. Mit csinál ezekkel Csalamádi gazda? Jó kérdés, Márkus. Nem kérdeztem meg. mi az a forgattyús, szárattyú, Vendi? Az forgószárító, Trixie. Egyszerű szárítókötél, csak körkörösen helyezik el, és nem egyenesen. Ó, jaj, már értem. Ott jön Bob az abroncsokkal. A legjobbkor. Várj csak, Pif! Muki, a megmentő! Szolos, segíts, légy szíves. Jó, rendben, Bob. Márkus, tegyél pár abroncsot erre a sarokra. Már is, Bob. Egészségedre. Így. Most már jó lesz. Ajjaj. Úgy nézem, neked szénanáthád van. Mi? Mi az a szénalátha? Egyfajta allergia. Ha közelmész valamilyen anyaghoz, tüsszögni kezdesz, és könnyezik a szemed. Lehetsz allergiás macskaszőrre, vagy kutyaszőrre. Tényleg? Te a szénára, a fűre, a virágokra vagy allergiás. Tudom, hogy Pif mire allergiás. A munkára. Hallom ám? Na jó, ha itt nem kellek senkinek, elmegyek olyan helyre, ahol kellek. Jobb lesz, ha visszamész a telephelyre. Jó, megyek. Gyere, Szolos! Hozd még abroncsokat! Jó napot, csuporné! Jó napot, Vendi! Nem tudom eldönteni, hogy hova kerüljön a szárító. Ó, tartaná nekem, hogy megnézhessem, hogy festenne Amot? Márkus, már megjöttél. A többiek? Bob hazaküldött a szénanátha miatt. Ó, az nem egy vidám dolog, Márkus. De... Na jó, lássunk munkához.
Felszegezzük a vízlevezető bádogot, aztán a szigetelést. De hát, hogy kerül a tetőre vízlevezeték? Az sehogy, csak vízlevezető bádog. Az ablakok köré, hogy ne csurogjon be a víz a tetőtérbe. Nem akarjuk, hogy elázzon Lézengi jégháza. Az nem lenne jó. Akkor halljam, megy ez nekünk? Igen, nagyon megy! Megy, ha igaz. Figyelj, Trixie! Ide kerül a szárító. Elkészült a beton? Már is kapod, Wendy. Oj! Ahó! Ahó! Megjött Piff! Értem. Nincs időtök Piffre, igaz? Na jó, neztek. Hogyha nem, hát nem. Jöhet az újabb adag cserép. Rendben van. Már is adom. Óvatosan, Piff! A tetőcserép nagyon törékeny. Bocsánat. Colos feladogatja, jól van? Csak segíteni szerettem volna. Hát, Piff, épp lenne munka a számodra. Megnézhetnéd a telephelyen, hogy mi van Márkussal. Jó, megyek. Piff munkára készen áll. Bob nem fog csalódni. Ne félj, Márkus, Piff doktor bácsi mindjárt meggyógyít. De klassz! Na hát, Wendy, ez tökéletes. Tessék, kis apróság hálám jeléül. Köszönöm szépen, csuporné. Nagyon szívesen. Ó, te jó ég! Íme Piff a pörgő madárjesztő! Jaj, a szárító! Kérlek, szállj le onnan! Csak megnéztem, hogy működik-e. Ez nem játékszer, Piff. Egyébként nem kellene madarakat riogatnod? Nem, ma nem. Bob roppant fontos feladatot bízott rám. Nem érek rá fecserészni. Ahó! Jaj, ez a madárijesztő. Kösz, Muki. Hát, itt végeztünk is. Jé, mi az ott szolos? Piff hagyhatta itt. Vigyük vissza a telephelyre. Indulás! Ta-ta-ta-tám! Piff hívja Márkust. Ó, ne ébredj fel, Piff! Nincs egész jól. Tudom. Bob küldött, hogy ápolgassam. Ki kell derítenem, hogy mitől tüsszög. Attól, hogy szénonáltája van, Piff. De ezt nem mindenki tudja. És mi van, ha mondjuk másra is allergiás, mondjuk a tejre? Na, Piff, hagyd már békén! hogyan hat rád a macskaszőr? Márkus növényekre allergiás. Igen? Akkor rám is. A madárijesztőket szalmával tömik ki. Mit keresel itt nálunk, Piff? Tőlem is tüsszögnöd kell, Márkus? Csocsiskodj már! Régi szalmával tömtek ki. Márkus csak a friss szalmára allergiás. Hogy érzed magad, Márkus? Nem is olyan rosszul, kösz. Ez a virág szép friss. Kell tőle tüsszögnöd, Márkus? Piff! Márkus, Piff, mi folyik itt? Vigyázz! Erre vigyázok én. Köszönöm, Piff. Piff, arról volt szó, hogy rendesen viselkedsz. Én csak segíteni akartam. Ne segíts! Rendben van, nem fogok. Mondd csak, levennéd rólam a gumiabroncsot? Le, de csak ha megígéred, hogy egy ideig nem akarsz segíteni senkinek. Jól van, megígérem. Helyes. És remélem több abroncsal ma már nem lesz gondunk. Kész, Bob. Piff munkára nem áll készen. Bob Kerekes József, Wendy Németh Kriszta. Főcímdal Arany Tamás, magyar szöveg Csizmás Kata, hangmérnök Pap Zoltán, vágó Vüncs Attila,
Gyártásvezető Kasznárné Nagy Éva. Szinkronrendező Jankovics Krisztina. A szinkront készítette Jankovics és társa.